A lila ruhás kislány. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy lila ruhás kislány, aki éppen annyi idős volt, mint most te, és valami nagy csoda készült az életében. Minden reggel, amikor belenézett a tükörbe, látta, hogy mosolyog, és csillognak a nagy barna szemei. Elgondolkodott, milyen is lesz, ha kicsiből nagy lány lesz. Szeretett volna minél előbb felnőni, de kicsit félt is tőle, mert a felnőttek világában nincs mindig szivárvány az égen. Elhatározta, hogy ő olyan felnőtt lesz, aki szint visz mások életébe. Elindult hát összegyűjteni a szivárvány színeit. Azt tudta, hogy először a pirosat kell felkutatnia, kiment hát a kertbe, hát ha ott bujkál valahol. Első útja a kerítés mellett futó málna bokor felé vezetett, amit nagyapával együtt gondoztak, nevelgettek. Szép piros, nagyszemű málnát gyűjtött, majd körbenézett. Mennyi minden van a kertben, ami piros? A katica, amin a kerítésen szalad, a teljes kancsó, amivel ma már csak locsolni szokott nagyapa, és a kis sámli, amin akkor ül, ha a diót töri. A következő szín, amit szeretett volna felkutatni, a kék szín volt, mert úgy érezte, a kék a béke és a nyugalom színe. Erre minden embernek szüksége van. Felpillantott hát az égre. Csodás volt a végtelen égbolt, egy felhő sem bukkant fel. A házuk mellett csordogált egy kristálytiszta patak, a színe és a csobogó hangja mindig megnyugtatta. Gondolt egyet, hajtogatott egy papírcsónakot, és egy üzenetet írt rá, majd útnak eresztette a patakon. A hajón ez az üzenet állt. Mosolyog, ha süt a nap, melegséget hoz az életedbe. Mosolyog, ha esik az eső, attól lesz finom a zöldség és a gyümölcs a tányérodon. A kis papírcsónak egyszer csak kisodródott egy szigetre. Megfenek lett a homokban, rajta az üzenettel is egy kis cetlivel. A cetlin a következő állt. Mire ez a hajó partot ér, én már kiszínezem a világot. A cetlit egy magányos kisfiú találta meg az elhagyott szigeten, aki már hosszú ideje ott élt. Nem tudta, mi van a víz túlsó partján, nem ismerte a madarak csicsergését, a családját, nem voltak barátai, csak magányosan éldegélt a kis szigeten. Kiszínezem a világot, kacagott felhangosan. Hát, ez lehetetlenség. Ki mond ilyet? Ki az, aki ezt elhiszi? Kisfiú napokig örlődött a szigeten, még nem arra jutott, hogy ennek utána kell járnia. Hogyan tudnék utána járni a dolognak? El kell innen jutnom. Abban a pillanatban nekilátott egy csónak megépítésének. Hatalmas, erős fákat keresett a szigeten, amelyek megfelelőek egy csónak elkészítéséhez. 10 napig dolgozott éjjel és nappal, szomját kókuszleve, éjségét bogyók csillapították. Elszántsága megállíthatatlan volt. Egy gyönyörű napsütéses reggelen a csónak elkészült. A kisfiú felhúzta a vétorlákat, és örökre hátat fordított a szigetnek. Elindult a sárga napsugarak irányába, és vissza sem fordult már. A tenger hulláma ringatta mély álomba. Egy kedves hang ébresztette fel. Jó reggelt, hétalvó! A fiú felpillantott, és egy mosolygós lányt vett észre. Meg sem mert szólalni, hiszen ő mindig csak egyedül volt. A kislány viszont barátságosan üdvözölte, és segített neki a hajóból kiszállni. Mi járatban vagy? Merre visz az utad? A fiú csak szótlanul ült, és a lány kedvessége teljesen lenyűgözte. Hát jó, ha nem szólalsz meg, segíteni nem tudok. De ha nincs jobb dolgod, akkor segíts rajtam te. Éppen a zöldet keresem. Tudod, hol lehet? A kislány kezén fogta a fiút, és egy gyönyörű erdő felé vették az irányt. Lágyszellő ringatta a szemnél szebb faleveleket. A kisfiú a mesés környezetben otthon érezte magát, hiszen a szigeten is hasonló erdő közelében élt. Nézd, ott van egy virág, gyere, szagoljuk meg! Egy rózsaszín százszor szép tündöklött ki az erdőn túl. A lány hatalmas léptekkel loholt előre. Hamar egy tisztásra értek,
Egyik irányban a sűrű erdő, másik irányban a virágokkal teli mező volt. Gyere, huppanjunk a virágok közé! A kisfiú követte az ismeretlen lányt az illatos virágok rengetegébe. Pihenjünk, és nézd az eget! Látod, milyen érdekesek a felhők? Te mit látsz ott? Szerintem az egy delfin. A fiú teljesen megnyugodott, megpihent. Érezte, hogy jó helyen van. Beszélgetni kezdett a lányjal. Szerintem az ott egy cápa, nem is delfin. Órákig beszélgettek, kacagtak, igazán jó barátok lettek. A kisfiú életében nem volt még ennyire boldog. Hamar elérkezett a naplemente, és a narancssárga áradatban a kislány a fiúhoz fordult. No, most már azért tényleg mondd meg, mi áradban vagy erre? A kisfiú hebegte-habogta. Találtam egy csónakot, melyen állt egy üzenet. Mire ez a hajó partot ér, én már kiszínezem a világot. Mikor még olvastam, butaságnak tűnt az egész, ezért elindultam megkeresni azt, aki ezt a lehetetlen dolgot állította. De most már ez lényegtelen, mert találkoztam veled, és látom, a világ milyen szép és színes. Hagyjuk is! Nézd, ott már a felhő mögött egy csillagot látok. Látom, válaszolt elégedetten a lila ruhás kislány.